Ez egy fröccscsináló gép, ez volt a sorozatban az első, ami elkészült. Ez egy szigetelő anyagból készült kalap, hogyha esetleg kinti használatra kerül sor, akkor se melegedjen föl a bor. Itt találjuk a bort, beletöltjük ide. 1,5 liter az űrtartalma, tehát egy olyan 10-15 kis fröccs kapacitása van. Itt ki tudjuk engedni a bort ezen a csövön. És alul a szóda, ami szintén beleütközik, ugyanazon a csövön, adagolható. A következő egy légy. Ő szimplán teát főz. Következő az elv. Ezt kiveszem, ebbe a hüvelybe tudok főzni ennek a merülő forralomnak segítségével vizet, és innen tudok hozzáadagolni mézet. Illetve, hogyha úgy hozza a sors, esetleg rumot is. Na hát ő talán ennek a teremnek a fő műve. Ezt tavaly volt szerencsém a Móri alkotótelepen megépíteni. Ott a ház körül, amit találtam hulladékot, abból, tehát fém hulladékot, abból építkeztem. Szerencsére volt egy kovácsműhely, tehát kovácsolt vasat is tudtam, olyan visszamaradt kerítéselemekből. Illetve hát a rezsó az nyilván saját, és ezt az egyetlen egy libegcsövet kellett beszereznem hozzá, hogy ez működőképes legyen. A halforma az már ebben a 3 éves ciklusban többször előkerült, hogy mit kéne ehhez. És a pálinka főzés tűnt olyan tematikának, ami így elég nemes magához. Egyébként ezeket meg hadd mutassam meg, tehát ezek kivehető poharak, az ott lévő anyagból szépen be van a kis sarka is karistól, vagy véletlenül se csusszon ki. Tehát, hogy minden egyes elemet tudunk valamilyen szinten. Zsíros kenyér készítő kacsa. Kacsazsíros kenyér készítő kacsa lenne a legoptimálisabb, de én nem szeretem a kacsazsírt, csak a pecsenye zsírt. Itt igazából egymásra vannak halmozva az összetevők, tehát ezek ilyen kivehető kis mitiszök. Ezzel meg tudjuk vágni a kenyeret, innen ki tudjuk venni a késeket, megkenegetni, szeletelni, és a végén a kivehető fűszertartóval meg is tudjuk sózni. Ő egy dada. Funkciója 3 éves kislányom volt, kezdetekben az volt, hogy kakaóval és tejjel tudja kínálni a gyermeket. Ritkán került használatra, viszont mivel itt több hónapban és több hétig ki lesz szállítva, a tej és a kakaó romlandósága miatt ebből a csercsből veresbort, ebből pedig fehérbort lehet szopni. Itt például a hölgynek volt egy piros szeme, amire szükségem volt a nyuszinál. Nyusziról tudjuk, hogy piros szemű lény, ezért ki kellett utólag szednem. Bármikor bütykölhetem. Tehát ezt a jogot meghagytam magamnak, hogyha valamit... Illetve hát előfordul az is, hogy nem funkcionál teljesen, 100%-osan, vagy észreveszem azt, hogy ezt, ha egy kicsit nagyobb tágulásról, vagy nagyobb átmérőjű veszem azt a csövet, akkor a fröccsből már jobban tud jönni. Ezek mind komoly feladatok, tehát akkor újra kell konstruálni az egészet, de ebbe bele lehet vágni. Ez egy kutyus. Egy kutyus, aki szalonnát süt, oly módon, hogy van itt egy dugaljunk, betesszük hálózatra, ott van egy fűtőszál, és itt pedig a farkával ezt tudjuk nagyon szépen finoman tekergetni. Ez volt a célunk, hogy praktikus legyen, illetve itt is ezek itt fülként funkcionáló, de egyébként bármilyen konyhai művelethez nélkülözhetetlen eszközök, szintén kivehetőek és használhatóak. Ez is egy kitűnő tároló erény. Az órába még belefér fél liter bár fűszer vagy akármi. Le is szokták malacozni, de nem szoktam megsértődni. Egy békaszobor, aminek a funkciója, ez már egy zágóakkordja a kiállítás megtekintésének. Ha valakinek van olyan igénye, és tetszett esetleg az itt látott anyag, hogy ezt mással megbeszélje, akkor a hölgyek egy rózsaszín halacskára felírják a nevüket, telefonszámukat, az urak egy kékre, belehelyezik a vízbe, és ezzel a horgászbottal ki tudják onnan halászni, és megcsörgetik, és beszélhetnek a kiállításról, illetve gondolom tartós kapcsolatok is születhetnek. Fürdőkád, korcsolya, fordulószéknek a talpazata, talált vasdarabok, ezek csak ilyen kis fémrudacskák, kerékpár kerekének a külső sine, vagy nem tudom. Ez szintén egy nagyítógép, ez is a nagyítógéphez tartozik, ez egy ilyen krumplisütő,
Ez egy edénynek az üvegteteje, ez lefolyó, virágtartó, szintén forgószék, itt 2 láb, tehát itt használtam megint csak a korcsolyát. Ez valami szűrő, nem tudom micsoda, kávéfőző. Kerékpár, villa, egy lencse nagyítógépből, ez nem tudom mi, a Dunán találtam. Ez karácsonyfatartó, ez szintén karácsonyfatartó, újságtartó, virágtartó. Ez meg egy zár, vagy kirincs, vagy mi ez. Ő pedig a nyuszi, a nagyon találó csajozós nyúlhaver nevet kapta. Ezt Bálin napon találtam ki, mivel lehetne meglepni a becses nejemet. Ez egy olyan nyuszi, akit én egy pórázon tudok sétáltatni az utcán. Ha itt beöntöm a festéket, akkor az itt átcirkulál, és ráfolyik erre a festőhengerre, és kiírja, hogy Ilove Noémi, aki az én feleségem. Nagyon boldog volt. De lehet, hogy ékszernek jobban örült volna. Egy porszívó, vasaló, itt a fület azt egyértelműen meg kellett alumínium lemezből, ezt nem lehetett keresgélni. És hát itt van sajnos a dadának a szeme, ide kötött ki, egy piros szemre volt szükség, nem volt több gyöngyöm, ezért ki kellett kapni. Itt is felbukkan kanálszűrők, hátizsáknak ilyen merevítői, konyhai eszközök, ilyen kis sütőformák. És ezzel az egész ki lehet szépen mosni majd.